Mikrofon. Én azt láttam, hogy itt jó oldalt van. Misi, nem helyezik a pulcsin. Vigyázzol rám. Ja. Megvannak a meccsek. Első az a második a kiemelt. Várjánk a második kiemelte játszunk. Akiket megverünk, mint a szar. Elvileg meg kell verni őket. Nem, már nem játszott a fél éve. Aztán negyedik a cseh. Videó? Most is veszel jelenleg? Misi, pózolj, szexi! Ezért majd küldött a videókat. Jó. Mikor lesz kész? Hát figyelj, ha hazérek, azt Ja, feltöltöm. vasárnap vagy hétfőn akkor? Aha. Ha vasárnap hazérek, azt nem Milyen alszok. USB csatlakozott ma hozzá? Mi? Az USB csatlakozott most hozzá? Aha. Őket is videóznak a baszki. videókat iPadra, úgyhogy már megnézzük. Jó, mit akartam, hogy Code 4 az emlőterünk most már játszik is. Már így állt az elemi, hogy legyen Balaván. Ja, nekünk is az első ellenőker Balaván, mert ott ülnek mögöttünk. Viszont mi látjuk a Hoxenciát, a kiemelteket. De hát nem hiszem, hogy figyelik, hogy ki kellene játszani, szóval beszélják. De mi mindig videózunk. Jó van, köszönjük. Jó, rendben. Csinálj a csapatképeket. Csinálj a csapatképeket, amikor játszunk. Persze. Mikor kapcsoljuk a lámpát, nem tudod? Nem tudom, hát amikor nagy meccsek jönnek be, lenyomják. Én mindig sötét tudom, hogy Igen? olyan meleg lesz itt, hogy meg fognak halni, olyan meleg lesz, mert vegyetek a kocsit. Vetkőzzünk meg. Amatőr. Színi? Pózolsz a kamerába? Kurva anyád. Kaptam választ Színitől, kurva anyád. Nézzük, mit írkál. Jó a Hack City-be bazdmeg, azt mondja. Dehogy. Kurva anyád.